Parafónia zenekar több mint 15 évvel ezelőtt alakult meg a legtehetségesebb gyerekekből, akikhez közel állt a zene és a muzsika. Persze 15 év nagy idő, 15 év alatt ezekből a gyerekekből fiatal felnőttek kiváltak, de a zene szeretete, a muzsika öröme a mai napig összetart és összeköt minket. A mi tanítványaink értelmileg akadályozott gyerekek, illetve fiatalok, középsős értelmi fogyatékos fiatalok, akik egy speciális módszerrel tanulnak meg kottát olvasni, hangszeren játszani, illetve gyakorolják a legmagasabb fokát, az együttjátszást, a zenekarban való játszást. Ez a speciális módszer a színeken alapul. Németországból ered, egy ma is élő zenész és gyógypedagógus, Heinrich Ulrich találta ki és építette fel, és úgy 15 évvel ezelőtt egy fiatal gyógypedagógus nő, Vető Anna adaptálta Magyarországra, és alapította meg a Zene Mindenkié Egyesületet. A módszer lényege és egyszerűsége abban rejlik, hogy a hangok helyét, a hangok magasságát különböző színek, színes kis geometriai ábrák jelölik, amik megtalálhatóak a gyerekek hangszerein, valamint a kottáiban is. Amikor a gyerekek elkezdenek eleinte zenét tanulni, akkor nincs más dolguk, mint hogy a színeket azonosítsák. Tehát, hogyha a kottájukban látnak egy piros kört, vagy egy piros korongot, akkor a saját hangszereiken is megkeressék azt a piros hangot, és valamilyen szinten megszólaltassák, megüssék, megpengessék, vagy éppen megfújják. A zenének a másik fontos eleme a hangok magasságán kívül a ritmus. Hát gondoljunk vissza, hogy annak idején a mi tanulmányainkban ezt hogyan jelöltük pálcikákkal, a tákat, a titiket és a szüneteket. A színes kotta sokkal egyszerűbben oldja meg, a tá, a negyedérték, az egy körlap. Ebből adódóan a titi, a nyolcadok, a félbevágott körlap. Játszunk 16-odokat is, az úgynevezett ririket. Itt a félkörlapot tovább kell vágni, és bizonyos kis vonalak jelölik. És természetesen ezeknek a variációiból adódnak a különböző ritmusképletek, a ritmus variációk. A félhangok, ami még egy fontos kérdés a zenében, ezekre is szükségünk van egy nehezebb darabnak a lejátszásánál. Egyszerűen oldja meg ezt is a színes kotta módszer, mert megfelezi a színeket. Mondok egy példát, az F zöld, a G piros, és a közte lévő FISZ hang egy olyan körlap, aminek a fele zöld, a másik fele piros. És amikor ezt látják a gyerekek, a fiatalok, a tanítványaink a kottákban, akkor pontosan tudják, hogy ezt hol kell és mikor kell megütni. A módszer kiválósága abban is rejlik, hogy ebből a bizonyos színes kottából van átvezetés a hagyományos 5 vonalra írt kottába is. A kottákat, a szólamokat általában én írom, én dolgozom át, figyelembe kell vennem a mű eredeti zeneművet, illetve a gyerekek képességeit, készségeit, valamint a hangszerek egyszerűségét. A hangszereink is speciálisak, akusztikus hangszerek, fából készült, puha hangzású, elektromos áram nélkül működtethető hangszerek. Itt bizony a gyerekeknek minden hangot, minden szólamot ki kell játszani, ahhoz, hogy megszólaljanak a művek. Amire külön büszkék vagyunk, van egy eredeti csellónk, amit úgy alakítottunk át, hogy a mi tanítványaink is muzsikálhassanak rajta. Nóri, aki a Parafónia zenekarban játszik rajta, már a vonó kezelését is tanulja. A módszerhez hozzátartozik, hogy a gyerekeink, a tanítványaink között egy segítő, fiatal tanár, pedagógus, gyógypedagógus, zenész, zenei asszisztens ül. Ők segítenek a tanítványainknak a kotta olvasásában, hiszen gondoljuk csak el, a mi kottánk úgy néz ki, hogy egy A4-es lapon sok-sok színes kis geometriai ábra. Bizony, én magam is eltévednék benne, de a gyerekeinknek pedig a zenei asszisztensek segítséget nyújtanak azzal, hogy ritmikusan mutatják, hogy éppen hol tartanak. De ők sokkal többet jelentenek a gyerekek számára, ők azok, akik nyugtatják a gyerekeket, bátorítják, bíztatják, ha kell, és nem utolsó sorban segítenek abban, hogy a zenei kéréseimet és utasításaimat tolmácsolják. Miután, ahogy említettem, ők nem csak pedagógusok, hanem zenészek, szinte mindenki hangszeren játszik, és mi magunk is sokat muzsikálunk, zenélünk gyerekeinkkel együtt, ami nem csak tanítványainknak, hanem mi magunknak is nagyon nagy örömet okoz, és hát bízunk benne, hogy a hallgatóságnak is.